Szeretném önöknek bemutatni az új Lavello mosogatónkat, amit vásároltunk és beépítettünk. Nagyon régóta vágytam egy gránit mosogatóra, és sikerült egy olyan színt találni, ezt a homokszínt, ami a csappal együtt megfelel esztétikailag nekem, és ehhez a szép igényes konyhabútorhoz is illik. És szeretném működés közben is megmutatni, hogy használom. A régi mosogatómat azért nem szerettem, mert nagyon sekély volt, ez sokkal mélyebb, és nekem fontos, hogy amikor használom, akkor ne fröcskölődjön ki a víz. Ennek a csapnak több funkciója van, kihúzható és zuhanyzó funkcióval is használható. Így sem zöldségmosáskor, sem mosogatáskor nem fröcskölődik ki fölöslegesen a víz. A mosogatás után pedig ezzel a kis nagyon esztétikus dugó emelővel tudom leereszteni a vizet, és van egy túlfolyója is, és amit nagyon szeretek, ez a mosogatószer adagoló, ami egy nyomásra pont elegendő mosogatószert fröcsköl. A csepegtető része is nagyon szép, és nekem teljesen megfelel, és jó szívvel ajánlom mindenkinek.